Ugye érezted már azt az érzést, hogy jaj, de szeretlek. Itt nem a szerelemre gondolok, mikor valakivel találkozol és megöleled, a szívedhez szorítod. Igazi felidülés a testnek, léleknek egyaránt. Pláne, ha megöleled. Tudtad? A szeretet tanulható. Szeretném, ha az emberiség boldog lenne, és szeretetben, békében éljen egymással, és egymás mellett. Tanuljatok meg szeretni újra. Azért, mert jobban érzitek magatokat. Az energia blokkok nélkül áramolhat bennetek, ezáltal békét, boldogságot érzitek magatokban. Jobban érzi magát az is, akit szerettek. Nála is fenoldódnak a blokkok, így békében, és boldogságban élheti az életét. Jól érzed magad a másik emberrel, tehát annyit jelent, hogy jól kijöttök egymással. És ettől a világ is jobb hely lesz a számotokra. Mert az igazi célja az embereknek a tudatos boldogság. Ez vezet el ahhoz, hogy tudatosan tudjatok azt teremteni az életetekbe, amit szeretnétek. Ettől a szeretetbeni rezgés állapottól érzitek teljesnek önmagatokat. Ez a szeretetbeli frekvencia rezgése kísér el a fényetekbe, ahol a ti igazi énetek lakik, mert ti nem az ego, és nem a fizikai test vagytok. Tönzés nélküli szeretet az azt jelenti, hogy szeretek, de nem várok el semmit. A fényetekkel egyesülve észreveszitek, ha a másiknak épp gondjai vannak, hogy bármi, ami blokkolja attól, hogy kifejezze neked a szeretetét. A szeretet nem önző, a szeretet türelmes, törődő és felemeli a lelked, és akár a másik embert is magadhoz emelheted fel, ha nyitott rá. Értsd meg, a szeretet frekvenciáján nincs lehetetlen, mert az univerzum ekkor kitárja neked a bőségét. Láss, érezz, tanulj.